A Gyüge Matús, a kaló! Hol voltak, mi látszik ettünk be? Azt meg, hogy nem láttuk a kurvát! Nem az, hogy megmondom. A büdös picsába nekiek! Mondtam, hogy itten csak gólt, mink adunk, Tibi, mikor kiadták a 11-est. De halló, de érted, mi sem volt elmenni? Igen. Papi hit nekem, azt mondja papi. Mondtam, mikor kiadták a 11-est. Azt mondja papi, hogy egy-egy, a papi, belőlem meg a picsa, Mondom, hogy IBK-s itt van. Itt van. Neked mikor? Nincs ott van az. Hozzul egy sört, majd. Ez igen! Ez igen! Megvan Gyuri! Megvan Gyuri! Ez az elég. Ez igen! Ez az! Ez az! A igazi dacurkoló az mindig van! Encsó! Igazi dacurkoló! Nem nyomtak, hogy úgy nem nyomtak le, hogy valami. És a gól is miért? Ha ott maradtunk volna, akkor tudtuk, lett volna szépen, mindent kitörték volna. Nagyon jó, hogy így Ricsi, neked mikor? Én nem is hiszem el. Ha utóbb egy évben nem volt minek örülni. Nincs éve, csak így. Egy bazd, de zsír. Csinálj így. Nincs éve, bakinek. Egy-egy. Mutasd neki. Az is jöttem. Operatőr. Alé, alé! Csak a DAC! Csak a DAC! Csak a DAC! Csak a DAC! Mérköt kijönni. Fórumán sok okos majd elolvasni. Okosak, hogy voltatok?